zajok, szagok, rohanás. Futsz, szaladsz, meddig bírod, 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 zajok, szagok, rohanás. Ha-ho! Indulás. Van itt valaki? Nem kapok levegőt. Bátorság. Mosolygás. Maszk. Kipillanás. Ajaj. Nem. Tüzet. Nem vagy ügy. Hű, ez most nagyon mélyre gyerekek, ezek a szavak, meg ez a csend, meg ez a... Érdekes volt nekem kívülről, hogy ezek a különböző világok így külön-külön is nagyon izgalmasak voltak, és egy-egy pillanat berántott. És amikor meg így egy egységként néztem, akkor meg egy csomó ilyen kapcsolódás volt, hogy nagyon látszott az, hogy kire milyen hatással van, és ilyen bármilyen szó, ami elhangzott. Ez nagyon érdekes volt. És keres különböző billenéseket, miben vagy most óvatosabb vagy mersz kockáztatni jobban, mi az, ami jön. Milyen lendület az, ami veled van most. Lefutok a lépcsőn, sietek, de kihullanak a kezemből a papírok. Utána nyúlok, de már nem érem el őket. Lehullanak a sötét mélységbe. Már csak fehér pöttyöket látok. Hogy hova rohanok, azt nem tudom. Már rég elvesztettem a papírokat, de rohannom kell. Nem tudom miért, de rohannom kell. Az utak egymásba fonódnak. Itt-ott megjelenik egy-egy ajtó. Az egyik út megemelkedik, a másik felemelkedik. Az egész olyan, mint egy hatalmas kígyó, amelynek tekereg a teste. Ha most ezzel a villamossal elmegyek, akkor odaélek. Leszállok, bemegyek. Az egyik lépcsőn felfutok, már zihálok. A lépcső végén látok egy ajtót, zárva. Basszus, nem baj. Van itt a végén egy másik is. Észreveszed az itt felállított városi szemetet. Megemeled a fejed. Körülötted emberek cikáznak, telefonálnak, zsebükben kotoráznak, orrot fújnak, esznek, isznak. Lelassítod a lépteid, lelassítod a légzésed. Lépsz, a cipődet figyeled, ahogy egyik a másik után csak halad előre a járdán. Egy kicsit ugyanúgy ezzel az egyensúllyal játszunk, hogy mennyire tudjuk a súlyunkat engedni a másikra, mi az, amit át tudunk venni a másiktól.
1997. Már jössz is be vele. Elkezdtem a 3. osztályt. 25 éves vagyok, fontosak a barátaim. Megszülettem. Nem kerültem még erre a világra. Nem emlékszem, 3 éves voltam. Még gondolom sem. Nekem annyi lenne a javaslatom, hogy ha elhagynánk a kört, Igen? tehát hogy megvan az első etap, utána mindenki keres magának egy másik helyet, és az a fontos, hogy használja a teret. Akkor mi itt valamit? Mi? Senkinek ezzel nincs nálam. ...1988 májusában születtem egy kis somogyi városban. Nem volt jó gyerekkorom. Na jó, ez így nem teljesen igaz, voltak benne fantasztikus dolgok. Ahogy cseperedtünk, már egyre több mindent tudtunk együtt játszani. Rendszeres programnak számított, hogy bezárkóztunk a fürdőszobába, és elkezdődött a sminkelés. Egy tavaszi reggelen megszületett egy harcos kislány. Féltették, kicsi volt. Az anyukájától rögtön elválasztották, hisz oly gyenge volt. A bácsi sajnos nem élte túl, angyalként távozott. A kislányról kiderült egy komoly dolog. Mozgássérült. Gimnáziumi éveim, mint egy klasszikus tini filmben. Első nagy szerelem, táncedzések és készülés az érettségire. Felsőben tetszem a fiúknak, néhányuk csúfol, vannak akik udvarolnak. Csámpi, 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 csámpi. Először nem értem, aztán megértem. Szerelmes lettem. Nagyon. Sokáig. Nagyon sokáig. Boldog voltam. Boldog voltam? Boldog voltam. De ez így nem teljesen igaz. Voltam boldog is. 2021. november 19-én végérvényesen felnőttem. Elveszítettem az apukámat. Azóta minden más. Az arcvonásaim is megkeményedtek, de lehet csak én látom így. Innentől kezdve azonban csak ezelőtt és ezután van. Ezután befelé fordulok, sokszor nem értem, mi történik, nem vagyok a régi. Már nem leszek a régi, más lettem. Azóta is keresem önmagam. Teltek, múltak az évek, a kislányból nagylány lett. Most, a jelenben naponta küzd saját démonjaival, lelkiismereteivel, és nem utolsó sorban önmagával. A lány gyakran elesik, de emlékezteti magát arra, hogy fel kell állni, koronát igazítani és tovább menni, hisz az igazi királynők mindig küzdenek. Elmúltam 40, éppen nem érzek semmit, csak azt, hogy szeretnék érezni. Tudom, hogy honnan jöttem, nem tudom, hová tartok. Azt tudom, hogy minden, ami történt velem, és mindenki, akivel találkoztam, örökké a részemmé vált. Ezek nélkül nem lennék az, aki vagyok. Mikor érezheted önmagadat rabnak? Ha a boldog percek nélküled szaladnak. Mikor más mondja meg, hogy hol van a helyed. Mikor az életben örömöd nem leled. Monoton rabságban töltöd el a napod. És amit nem szeretnél, mindig csak azt kapod. Rutinosak vagyok, gyere. Átmentem a lábadon? Nem, ezt hallottad volna.
voltunk, rengeteg időt és energiát beletettünk ebbe, és szerintem tényleg nagyon jót csináltunk, úgyhogy legyetek büszkék magatok, és élvezzétek. Most már bármi van, tovább megyünk, és kész. Most meg pihenjetek, készüljetek, és hánykor találkozunk itt? Mennyi van most? Nekem az utazás merengés, zene a fülhallgatóból. Egy elsuhanó kép. Nekem az utazás keresés, kapcsolódás, megérkezés. Nekem az utazás élményszerzés, találkozás és szerelem. Nekem az utazás felfedezés, kérdés és válasz. Nekem az utazás ábrándozás, bolyongás, önmagam megismerése. Nekem a kihívás, nekem az önállóság kihívás, önállóság, kitvonulás hónapból. Szaladsz, meddig bírod, zajog, szagok, rohanás. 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 Hol vagyok? Merre tartok? A bátyám nincs már velem. Elment. Az évek múlnak. Különc vagyok. Más, mint a többi. Nem találom a helyem. Barátaim a játék és a nyelv. De harcolok. Harcolok nap, mint nap. De olykor annyira fáj. Mi ez az egész? Nekem való ez? Olyan nyomott vagyok. De küzdeni kell. Elfáradtam, de küzdeni kell. Pihennék, de küzdeni kell. Beveszem, de küzdeni kell. Elesek, de küzdeni kell. Sírok, de küzdeni kell. Önmagam vagyok, és küzdeni kell. Egy tömegközlekedési bolond vagyok. Nagyon sok alacsony padlós járaton utazom, de ez most más, ez a 72-es trollibusz. Ide feltettek a sofőr, mert ez magas lépcső. És mert születésnapom van, és ez egy ajándék. 3 kör oda-vissza. Milyen jó ezt kimondani? 3 kör oda-vissza. Nagyon szeretek utazni, szeretem a trollibusz hangját, az emberek arcát, a fényt, ahogy rám süt, és a képeket a városból. Sok pillanatát szerettem. Újra itthon. Más vagyok. Nagyon más. Szerettem az életem. Szerettem az életem. Boldog vagyok. Boldog vagyok. Ez így teljesen igaz. Mikor érezheted önmagad szabadnak? Amikor felszárnyalsz, mert szárnyaid vannak. Amikor eljuthatsz, hova szíved vágyik, és
azt csinál a lelked, amitől virágzik. Saját döntéseid irányítják lépted, és arra visz az utad, hol az álmok élnek, ahol az álmaid valósággá válnak, ahol vidám lelkek kitárt karral várnak. Azt teszed, amihez vidám kedvet érzel, és minden lépéseddel új csodákat érzel. Mikor érezheted önmagadat rabnak? Ha a boldog percek nélküled szaladnak? Mikor más mondja meg, hogy hol van a helyed? Mikor az életben örömöd nem leled? Monoton rabságban töltöd el a napod, és amit nem szeretnél, mindig csak azt kapod. Amikor sorsodat szívtelenül írják, amikor megássák, a vágyaidnak sírják, azt teszed, amit más neked meghatároz, és naponta közelebb kerülsz a halálhoz. Jó.